Sziasztok, én Leszbó vagyok, és ez itt hogyan kell Minecraft-tal játszani. Elérkeztünk hát az utolsó részéhez, ahol arra gondoltam, hogy itt sötétben itt vadászunk ház körül, de nem tudom, mert hát mivel szóval mivel nincs este, és beraktam egy új skint, egy üzleti creeper skint, és hát öltem videón kívül a bányába egy kis szörnyeket, mert bányáztunk nagyon sokat, ezt kiolvasztom, de itt darab bele a hangszóval előttem, jó van. Oké, ilyen hangosan nekem tök jó lesz. Hát, mutatnék valamit, amit búzával érhettek el, hogy ez az a disznó, akkor mondjuk a disznó nem nő meg ilyen hamar. Hát, de mégis. Szóval, búzával azt tudjátok elérni, hogy 2 disznót ide hívtok, ide jön 2 disznó, oké, jó van, és ezt csináljátok vele, ide jobb klik, és ez a hülye disznó, és arra is jobb klik, és így párosodnak, és így lesz kicsinyük. Itt van így, nagyon cuki, nagyon kicsi a lába, és orbitális a feje. Na tehát, nem tudom is, hogy mit csináljunk. Fú, de miben vagyok? Miért találom magam mindig peacefulban egyszer? Na. Itt van egy barlang. Járnám itt egy creeper robbant. Amúgy hát látjátok a fát. Na, akkor... Ó, igen, mindjárt este van. Felveszem a páncélomat. Így, né? Jó? Így ilyen szépen arany vas, így nagyon szép. Így. Bárki is lép egyet. Elvágom a torkomat. Kell lehet vágni valahogy, várjuk. Ja igen, így. Belevágok a fejembe. Hatalmas. Jó, menjünk. Jaj, elfelejtettem, hogy kell kaja. Úgyhogy akkor kaja. Még csak zombi húsi van? Fú, van valahol még ilyen búszon. Van a almám. Oké, ez jó lesz. Na hát akkor itt most videóban így gyilkolászni fogunk, mikor jönnek a spawner szörnyecskék. Spawner. Akkor keresünk is egy bobot, egy szörnyet. Igen, a creeperekkel kell vigyázni. Hát ilyenkor mondjuk már spawnolniuk kéne. Ilyenkor, ja, akkor spawnolniuk kéne már. Aha, ott egy zombi. Már egy skeleton is spawnolt. Remek! Csak a rohadt creeperrel kell vigyáznunk, ezért húzok így. Jaj, a zombi! Hol van még zombi? A skeleton? Ezt megölöm. Jaj, baszom viszont. Egy skeleton! Az nem talált, hülye! Gyorsan! Megtámadtak! Itt meghúzhatom magam. Hálva. Hű. Na igen, és letöltöttem a Frapset, csak még nem tudtam beállítani arra, hogy vegye a hangomat. Tehát nem tudom beállítani arra egyszerűen, hogy vegye ez a hülye Fraps a hangomat, de ez a Bandicam is megnyomtam az eszket, jó van. Ez a Bandicam meg veszi a hangomat, úgyhogy nem tudom, majd megnézem, hogy állítottam be, mert állítólag, ahogy ezen be van állítva, akkor úgy tudom azon is beállítani. De mindjárt 5 perc letelik, úgyhogy hát egy zombi. LOL! Észre sem vettem azt a creepert, hát gyere csak ide, creepy!
Jó van, akkor fordulja. Igen, ott van a Creeper. Gyere csak ide. Gyere csak ide. Fordulj ide. Igen, ránk nézett a Creeper. Mi az? Hát sír a gyerek. Sír a hülye Creeper. Hoppá, de viszont már 5 perc letelt, úgyhogy sziasztok, és még azt elmondom, hogy a második évad ilyen névvel lesz feltéve, hogy Minecraftozok, tehát Minecraftozok, úgyhogy ennyi lett volna. Sziasztok!